15 lej 1 liter borára, 20 rá cigány, 1000 lejest adó. Még az éjjel mulatni akaró, 20 rá cigány, 1000 lejest adó. Még az éjjel mulatni akaró, nékem abban nem parancsol senki, mindenki a baját elintézi. 20 rá cigány, 1000 lejest adó. Még az éjjel mulatni akaró, 20 rá cigány, 1000 lejest adó.